Kit akarja mindig. Hoppáré, ez beszaladt. Jó! Pont a tekibe harapott. Ma megint. Ma megint. És olyan utálós, hogy kutya mindig a tekibe harap. Macska most mászolod. Hoppáré, nem tudom miket követni. Lili, ügyes voltál, Lilike. Hú, hallod. Majd 5-ször, vagy 3-szor. Tisztán mutassa. Párcémolja. Círmúja! Menjen megy háborúzni megint. Nem mer kimozdulni. Most a kutya kergette a macskát, nem a macska a kutya. Nézd csak, nézd csak. Ez az ég. Most már hogy lesz. Kapjátok el. Van bújni. Ja, nyilcsők a komplet. Nem lehet őket követni. Lebújt a kocsi alá. A cirkó. Mindjárt cikó. Már levette őket, az elég. Lili! Kurva Lili! Legyen már egy kicsit. Ez szívfelvétel, hogy így fekszik. Jó, de jó volt! Tik mind a kettő fekszik el. Ja, így vékony, elég. Hát, Hát, a fekete az ilyen manóska. Fekete nem szívja be a melegséget. Még nem csak azt, hanem a szószokra. Ez a